Mindannyian kirohantak a palotából. Alfonz, ez remek! Áó! Szilvia! Ne szólj hozzám! Ne érj hozzám! Ne kövess! Szervusz, Feri! Szervusz. Ezért aztán érdemes volt hazajönni Amerikából. Feri bácsi, képzeld el, Szilvia már egész... mindent hallottam. Ja? Na most mit szólsz hozzá? Micsoda botrány? Micsoda blama? Mit gondol majd rólam az úri társaság? Amit akar, teszek rájuk! Jó! Hogy neked néha micsoda kifejezéseid vannak? Teszek rájuk! Hát én ilyet sose vennék a számra. Szilvia, nem értem, hát miért kellett kirohannod a palotából, hiszen Edwin feleségül akar téged venni? Nem engem veretsz ki, Szilviát, hanem az elvált Gauciano grófnét. Igen, mert egy sanzonet nem elég jó a familiájukba. Hát teszek rájuk! Illetve... engem nem is érdekelnek, na! Végeztem Edwinnel, látni sem akarom többé! Jó, akkor az első vonattal hazautazunk Pestre, és nem hercegnő leszel, hanem az igazi csárdás királynőnk. Nem tudnék többé fellépni. Inkább... na. Valóban Bóni felesége leszel! Nem! Azt már nem! Túl késő! Szilvia, neked a színpadon van a helyed. Na, játszatok nekünk valami tüzeset, amitől felforr a vérünk. A sose búsult. Hogy azt mondja? Sose búsulj, kis angyalom, add a kezedet. Rendes szokás, ami köztünk bekövetkezett. Isten áldjon Tubicán, néha-néha gondolj rám. Húzasd el a cigánnyal a nótámat, ne rágja a szívedet a búvánat. Húzzad az én nótán, húzzad csak ki világos virradatig, húzd még a szívemben is hajnalodik, míg el nem felejtem a csalfababát, húzzad az én nótán. Te muzsikáljál szomorúan, úgy ahogy a rég, te muzsikáljál. Gyere csak ide!
Ki a legény a csárdában? Magam vagyok! Akire én rákiáltok, az se mondja muk! Bár a nőknek bedülök, a hűségre fütyülök. Aki megcsal, azt én el nem átkozom. Érte megyek, s össze-vissza csókolom. Jaj, jaj, most! Húzza csak ki, világos virradatig! Húzd még a szívemben is hajnalodig! Még előbb felejtem a csalfagamát, húzza, húzzad az én nótám! Húzza csak ki, világos virradatig! Húzd még a szívemben is hajnalodig! Még előbb felejtem a csalfagamát, húzza, húzzad az én nótám! Hoppá, föl a fejjel, kislány! Egy kicsit rendbe szered magad, és holnap egészen más színben látod a világot! Hoppá. Hol van Szilvia? Beszélni akarok Szilviával! Te ne vele akarj beszélni, amikor én akarok veled beszélni! Mégis, mit képzelsz te magadról, mi? Hogy jössz te ez? Össze-vissza házasodsz? Megeljedzed magad a barátod rovására? Most Szilvia, aki a te szerelmed, az én feleségem akar lenni. A lány, akit én szeretek, a te menyasszonyod. Hát mégis mit képzelsz te magadról, mi? Ha! Na, végre egyszer én is jól kiráztam magam. Erre tessék, kegyelmes uram. Köszönöm, Elfosz, apám, köszönöm. Az apád, tűnje, ne arra, ott Szilvia van, oda, mindent elintézek. Erre tessék, parancsoljon fenség. Köszönöm. Bóni? Edwin hol van? Edwin? Edwin, igen, Edwin a fiam! Ja, Edwin. Nem tudom. Háj, Bóni, a te ostoba komédiázásod nélkül rég túl lehetnénk ezen az egész eljegyzésen. Most itt állunk blamálva, és a szegény kislány Stázi teljességgel kompromittálva van. Szó sincs róla, kérlek. Hamarosan meg lesz tartva az eljegyzés. Micsoda? Fenség, van szerencsém megkérni tőled Stázi kisasszony kezét. Neked teljesen elment az eszed? Az feltétel? A kislány Edwin szereti az ilyesmibe, soha nem egyezne bele. Na majd azt mindjárt meglátjuk. Halló? Halló? Halló, központ? A Lippert-Weilersheim kastélyt kérem. Halló? Itt Cauciano gróf, Stázi kisasszonnyal szeretnék beszélni. Igen. Jaj, csókolom a kezecskéjét. Maga még mindig haragos rám! Olyan ártatlan vagyok, mint... Ártatlan, de... Mint egy ma született kis bárány. Igen, igen, igen. Hogy miért zavarom? Ja, csak egy apróság miatt, de kérem, ne hájuljon el. Lesz a feleségem, feleljen igennel.
Igen? Igen? Igen! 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 Én vagyok a legboldogabb ember a világon! Igen, még egy apróság. Mikor lesz az esküvőnk? Halló, Stasi? Halló, halló! Oh. Nos, mit mondott? Hogy csak azután lesz az esküvőnk, miután Szilvia és Edwin is egymásé lettek. Úgy van. Csak hogy én ezt a leghatározottabban megtiltom, mindjárt el fogok követni, hogy megőrizzem a Rippert Weinerszem ház ősi családi becsületét, amelyen 1000 év óta nem esett ekkora folt. Úgy látszik, ez a rázási kényszer náluk családi vonás. Vagy családi betegség. Elnézést, fenség. Hadd mutassam be az urat. Vitéz Kerekes Ferenc. De Pesten csak Feri bácsi. Vitéz, örvendek. Leopold Mária Lippert Weilerszem herceg. Edwinnek, hogy úgy mondjam, atyai jó barátja vagyok, így hát mindent tudok róla. Annál jobb. Oh. Akkor remélem, hogy a vitéz úr is belátja, hogy... Elnézést, de én semmit sem látok be. Parancsoljon, üljön le. Edwin beleszeretett egy sonszonedbe. Sajnos, roppant sajnos. Na és? Hát magam is nemes ember volnék, de én ugráltam volna örömömbe, ha enyém lehetett volna Kupfer Hilda az Orfeumból. Na de hát őt elhalászta előlem palotai főispán. Majd miután Hilda özvegy lett, még mielőtt észbe kaphattam volna, elvette őt feleségül Gróf Centner Géza. Igen. Miket beszél itt össze-vissza? Gróf Centner Géza özvegyéről van szó? Én mindig magamnál tartom a fényképét. A legnagyobb tisztelettel. Ez ő. Kupfer Hilda. Te felért meg. Csűnös. Egészen olyan, mint fiatal korában a felesége. Jézus Mária! Nézzen ez a feleségem! Anhéte, született Kupfer Hilda. Ezért vedeli úgy a pezsgőt. Erre tessék, parancsoljon! Én nem értem, mi az a fontos csak dolog? Tessék, kérem, miért óvatosan hozott ide, és egyáltalán? Hol a fiam? Jó, hogy jössz, kedvesen, beszédem van veled. Vitéz úr, engedje meg, hogy bemutassam a feleségem. Nagy ég! Kerekes Ferkó! De Pesten csak Feri bácsi. Jól figyelj, kedvesem. Igen? Elég, ha annyit mondok, hogy... Ne! De! Ne! Kupfer Hilda Orfeum! Nem! Tehát igaz. Feleségül vettem Kupfer Hildát az Orfeumból! Most már megértem Edwint. Ez a szerencsétlen gyerek nem tehet semmiről. Az anyatejjel szívta magába az Orfeumot. No, de Leopold Mária! Jézus! Mária! Ámen! Két sanzonet egy családban. Megyek, és felaprítom a családfámat. Oh. Hát nem szabad ilyen komolyan venni, hiszen tudja, sanszonettek is szülhetnek herceget. Igen. Jaj, mamám, még mindig olyan gyönyörű, mint régen. Kupfer Hilda. Nem, Gróf Zettner Géza özvegye. Lippert Weilersheim hercegné. Oh, az. Bóni! Igen? Te tartsd a frontot! Igen. Anyám is! Hát, úgy látszik. Szilvia, jön, tűnjen! Most mindent elintézek! Dehogy. Egy autót kének. A pályaudvarhoz, meg egy kis jeget. Ahogy mondani szokták, most mindent, vagy semmit. Halló? Edwin? Edwin,
Itt Bóni. Miért reszketsz úgy? Milyen sápadt a hangod? Mit mondasz? Jaj, kérlek, ne csinálj butaságot. Mit mondasz? Hogy nem tudsz Szilvia nélkül élni? Kérlek, tedd le a revolvert! Kérlek, Istenem! Kérlek, tedd le a revolvert! Hisz még olyan fiatal vagy, még szinte rügyezel, esetleg ki is bimbózhatsz! Várj! Várj, még ne lőj! Hadd ide, hadd beszéljek vele! Nem! Halló, Edwin? Edwin, hallasz? Edwin, mondd! A komád vagyok, vagy nem vagyok a komád? Mi van? Hát rám céloz! Edwin, várj! Szilvia van itt, és azt üzeni neked, hogy mit üzensz neki, mondjad? Hogy szeretem, hogy miatta jöttem, és nem tudok nélküle élni! Edwin, hallottad? Mit mondasz te erre? Mi az utolsó szavad? Hogy szeretem! Na. Miatta jöttem! És nem tudok nélküle élni! Edwin, mondtam, hogy ne csinálj butaságot! Stázika! Na, ez az én művem! Szeretlek, te lángész! Ugyan! Csak egy kis hétköznapi szürkes zseni vagyok! Na, menjünk innen! Halt! Szürik! Nyílt parancs! Az nem lehet, nem vihetik most el tőlem! Ransdorf! Engem tartalékba helyeztek! Mint katonát, de nem mint férfit. Nos, szóval, Edwin Lippert Weilersheim hadnagy haladéktalanul köteles most Istenem! Azonnal... Feleségül venni Verecki Szilvia művésznőt. Megértették? Igen is, ezredes úr! Hallottátok? Mi is házasodunk! Ez nem volt benne a parancsban. Ezt speciál én parancsolom neked, mint a jövőbeni felettesed! Igenis, alázattal. Akkor most végre elmondom, hogy... Nem! De könyörgök. Nem! Hadd mondja végül is egy isonzói hős. Na, mit akart mondani? Azt, hogy... Én a háborút megúsztam, de ti ezt nem. Ratatatatatatata! Olyan élet,